Néha az emberek túl messzire tudnak menni, ami akkor kifejezetten kellemetlen tud lenni, amikor mindezt több kamera is rögzíti. Ma olyan eseteket hoztam el nektek, mikor a világsztárok helyükre tették az illetlen vagy egyenesen Bunkó Riportereket, és hirtelen lezárták az interjúkat. Lindsay Lohan, a világ egyik leghíresebb színésze élte át a valaha volt legkényelmetlenebb helyzetet, mikor nyilvánosan kezdték kifigurázni korábbi zűrös ügyei miatt egy interjúban, amit David Letterman vezetett. Aren't you supposed to be in rehab now? And how long will you be in rehab? 3 months. How many times have you been in rehab? Several. And how will this time be different? What are they rehabbing, first of all? What is on their list? What are they going to work on when you walk through the door? We didn't discuss this in the pre-interview. No. Mondanom sem kell, a nő azért vállalt el a szereplést, hogy új megjelenő filmjét promózza, de amilyen fogadtatást kapott, az több mint kegyetlen volt, főleg ha mellé vesszük azokat a nevetéseket, amik a kérdésekre csendültek fel. You have to be in rehab May 2nd. Are you going to be there? You'll be there, right? Who's taking you to rehab? You don't want to talk about that either, right? Oh God! When you go to the rehab, what do they do? We're here for a movie. We have to what? Let's stay on the positive. Oh, what? Aside from that side of the positive. Yeah. All right. Come on now. Többször is próbálta Lohan a filmre terelni a szót, de egyszer sem sikerült, sőt a végén már elkezdett remegni a hangja és könnyezni a szeme, szóval jól látható, hogy a nyilvános megalázás majdnem sírásban végződött. Mit gondolsz? Megérdemelte a nő ezt a bánásmódot korábbi tetteiért? Írd meg kommentben a véleményed. I don't want people to think that I'm making a joke of that. No, you shouldn't make a joke of it because this could be good for you. It will be good for you. Yeah, it will. Yeah. Have you been to this place? No, it's not like a joking matter. No. Tom Cruise-tól kérdezett igencsak közeli és személyes kérdéseket egy riporter, ami többek között az akkori aktuális vállását feszegette Nicole Kidman-től. Was Nicole the love of your life? What do you mean, Peter? You were married for 10 years. Listen, we raised children. Ezután továbbra sem esett le a kérdezőnek, hogy nagyon rossz vizeken nevez, és tovább kérdezősködött az érezhetően kényes témákról. And do you have a relationship where you talk, it's a parenting relationship, and talk professionally about each other's work? Listen, here's the thing, Peter. Yeah. You're stepping over a line now. You're stepping over a line. You know you are. I suppose they're questions though, that people want to know. Peter, you want to know. Take responsibility for what you want to know. Don't say what other people. This is a conversation that I'm having with you right now. You're right. Okay. So I'm just telling you right now. Okay? Just put your manners back in. Christina Hendricks, brit színésznő állandóan a testére kap megjegyzéseket, ami minden szempontból visszás, akár férfi, akár nő mondja ezeket. You have been an inspiration as a full-figured woman. What is the most inspiring story that you can remember where you've inspired someone? I don't know. I don't know. I'm sorry. Egy interjúban pedig, mikor már többször is arra utaltak, hogy kizárólag teste miatt lehet inspiráció, akkor válaszul le is zárta ott helyben a kérdéseket, és egyszerűen elment. You've been known as an inspiration for women as being a full figure. What is the most? I mean, you just said it again. It's just sort of. Quentin Tarantino, legendás rendező, olyan kérdést kapott egy hírnévre vágyó riportertől, ami érezhetően azonnal felbőszítette, és nem is hagyta annyiban a dolgot. Bár meg kell hagyni, a riporter direkt olyan témában provokálta a férfit, ami a teljes életének legfontosabb területe, szóval érthető volt a felháborodás. Why are you so sure that there's no link between enjoying movie violence and enjoying real violence? I'm going to tell you why I'm so sure. Don't ask me a question like that. I'm not biting. I refuse your question. Why? Because I refuse your question. I'm not your slave and you're not my master. You can't make me dance to your tune. I'm not a monkey. I can't make you answer anything. I'm asking you interesting questions. And I'm saying I refuse. Okay, well, no, I was just asking you why. That's fine. Ugyanez a riporter egyébként más sztároknak is keményen nekiment, így például Robert Downey Jr.-t is betalálta egy alkalommal, amikor először a politikai nézeteit kezdte taglalni, majd később a személyes életére akart kitérni, annak ellenére, hogy egyáltalán nem ezért érkezett a színész. I'd really like to ask you about a quote you gave to the New York Times, and I don't want to pry, so if you don't want to talk about it, that's fine. But what you said to the New York Times once was, it was after your incarceration, and you said you can't go from a $2,000 a night hotel suite
to a penitentiary and understand it and come out a liberal. Does that mean you're not a liberal, or that you came out of prison not being liberal? Are we promoting a movie? Az interjú pedig ekkor azonnal véget is ért. Bár azt meg kell hagyni, én mindenképp a színésszel értek egyet, mert ha előre meg van beszélve, hogy a filmet akarja promotálni, akkor ne menjenek bele olyan dolgokba, amikről egyáltalán nem akar beszélni, és ennek hangot is ad. Neki ugyanis egyáltalán nem kötelessége minden egyes kérdésre válaszolni, úgyhogy szerintem jól tette, hogy felállt. You've talked in other interviews again about your relationship with your father and the role of all of that in the dark periods you entered and taking drugs and drinking and all of that. And I just wondered whether, you think you're free of all of that, or whether that's still something... I'm sorry, I really don't... what are we doing? Well, I'm just asking questions, that's all. Right. Okay, that's okay. Bye. Thank you guys. I'm sorry. Take your mic. It's okay. Yeah, you're right. Thank you. Yeah. You seem okay. It's just getting a little dinosaur in your... No, look, I don't want to do that. Thank you. Megan Fox jóhiszeműen egy egyszerű interjúra számított, amikor egyik pillanatról a másikra a riporter hirtelen flörtölni kezdett vele, ami extrán kínosan vette ki magát. I don't know if there's a man alive who's not in love with you in some way. You're so silly. You know what am I really? You're a silly No, man. I'm not silly at all. You're a silly man in a checkered shirt. I am not. Wow. So now I think you're flirting with me. I'm kidding. Oh, dude. Matthew McConaughey egy híres és sokak által elismert amerikai színész, aki olyan filmekben játszott, mint az Interstellar, vagy éppen a Wall Street farkasa. A férfi pedig itt többek között Joy Beharnak adott egy interjút, ám a műsorvezető nő többször is félbeszakította őt beszéd közben. I was happy to be in his box, got to sit behind his parents, which was really awesome to see them when he brings them up and where they started. An anti-vaxxer? So, yeah. Just so you know. Egy alkalommal például éppen azért szólt közbe, hogy közeli barátját, Novák Djokovicot, a teniszlegendát inzultálja. Hát mondani se kell, a nő érezhetően nem szívelte meg. You would get elected in Texas being anti-gun? Do I think I could get elected in Texas being anti-gun? One thing about if me in politics is to give you a direct statement right there is me playing a game that I'm not interested in playing. Okay, to give you a direct statement right there. Az elmúlt években olyan szinten futótűzként terjedtek az elsőnek csak pletykának gondolt elleni vallomások, hogy végül az egész sót beszüntették, sőt a műsorvezetőnő teljes reputációja is ráment a később bebizonyosodott toxikus magatartására. Itt például Dakota Johnson egy interjúban szinte az egyetlen vendég volt, aki vette a bátorságot és szembe mert szegülni Ellennel, akitől még a saját stábja is rettegett, mert olyan sértő dolgokat tudott az emberek fejéhez vágni, hogy mindenki inkább fülét farkát behúzta. You turned 30. I did. And how was the party? I wasn't invited. Actually, no, that's not the truth, Ellen. You were invited. Last time I was on the show, last year, you gave me a bunch of shit about not inviting you, but I didn't even know you wanted to be invited. Well, who doesn't want to be invited to a party? Well, I didn't even know you liked me. Of course I like you. You knew I liked you. You've been on the show many times, and don't I show like? Yeah. But I did invite you and you didn't come. So this time you invited me? Yeah. Are you sure? Yeah. How do you know? I don't think so. Ask everybody. Ez minden esetre az egyik legkínosabb beszélgetés volt, ahol semmiféle szimpátia vagy kémia nem volt. But Tig Notaro performed at your party? She did. She did a set? She did. It was a surprise. What did she do? A bunch of funny stuff. She's hilarious. She's my favorite comedian. Other than you. Jonah Hill már évek óta egy nyilvános célpont, akit súlya és megjelenése miatt állandóan cikiznek interjúkban és cikkekben. Ez pedig konkrétan annyira megszokott lett már, hogy senkit nem is zavarnak ezek a nyilvánvalóan bántó szándékú kijelentések, mindenki csak elengedi a füle mellett. Jonah, do you think it's important to be unattractive to be funny? Can skinny people be funny? What the man? You know, I don't understand. Can you just ask a normal question? Are you the fat guy in Hollywood still, or is everybody like look at you and they're like, oh wow, you know, this is great. Now you're healthy. Do you have any other questions that are smart? First of all, you smell good, which is surprising. Why is that surprising? I don't know. I just wouldn't think of a guy who would have a nice scent on, and that's such a like.
I'm gonna really work hard to not take that as a shot. You know what I mean? Matt Lauer műsorvezető még 2009-ben tett megosztó megjegyzéseket Sandra Bullockra, vagyis pontosabban a NASA ajánlat című filmben alakított egyik jelenetére. Tudni kell, hogy az említett jelenetben a színésznő meztelen volt, a férfi pedig büszkén ecsetelte, hogy ő bizony látta a nőt. Major thing that's changed since you were here last? Yes. I have now seen you naked. And I'm so sorry about that. I have seen you naked. Were you able to sleep afterwards? Why are you looking down? Később 2017-ben egyébként a férfiról különböző szexuális visszaélések derültek ki, ami miatt az NBC-től el is bocsátották. I watched it last night. It is a lot of fun. Did I mention you have a nude scene in this movie? Pretty much from the time you opened your mouth. Yeah. Sandra Bullock, come back more often. No, not after this interview. Gordon Ramsay arról vált hírhetté, hogy bárkit bármikor képes leordítani, ha valamit nem úgy csinál, ahogy ő jónak látná. Itt azonban egy riporter fordítani akart azon a bizonyos kockán, és egy lejárató kampányba kezdett, ami a világhírű séf éttermét vette célba. It's really weird for you to give me a piece of paper and when you say am I satisfied that it's a good steak, you have to be a little bit more honest with me on that one. What are you trying to get at? A férfi persze ezt nem nézte jó szemmel, és részletesen elküldte őt melegebb éghajlatra. But you asked the steak to be cooked well done. And is that a well done steak? Oh, come on. What is this? I mean, where can you, I mean, keep on rolling. For legal reasons, this is absolutely crucial. But how sad is this, that you ask for a steak to be cooked well done, okay? Now, whatever quality of beef it is, it's gone past any form of taste when you've cooked it well done. So you present me with a picture, God bless you, and you say, is that right? I don't eat steak well done. That's your prerogative because you're the customer. But unfortunately, you're never going to identify the quality of a beef when the steak is well cooked. So I'm really sorry to piss on your bonfire, but it's a bit of a stupid question. Thank you. Can I give you a paper back? Yeah. Oh my God. Thank you very much. I thought it was an intelligent interview. Joaquin Phoenixről, a híres színészről köztudott, hogy nagyon megválogatja, kinek ad interjút, mivel nem szeret cikkekben és más bulvár dolgokban szerepelni. A 2019-es Jokerben nyújtott fantasztikus szereplése után viszont elkerülhetetlen volt, hogy a Golden Globe díjátadón pár kérdésre válaszoljon, azonban a kérdések már magukban nem tetszettek neki. The movie obviously is about the Joker, but it goes beyond that. It's really about the mental state he was in. Can you tell me a little bit about what research or what kind of what you did to prepare for this? Because this was really an intense performance. What was kind of the process of getting into that mindset? Isn't this old news? Isn't this old news? I feel like I've talked about this for 6 months. And thank you so much for asking that question. My publicist is telling me I need to go home. A Sötét lovak felemelkedése című filmből ismerős Anne Hathaway valamiért egyáltalán nem a filmbeli nehézségekről, vagy esetleg izgalmas háttérinformációkról lett kérdezve, hanem éppenséggel a testéről, ami elég illetlen volt a megjegyzésekkel karöltve a riportertől. You are in phenomenal shape. Thank you. You're very gracious. You're always in great shape, but you had to make sure you were in perfect shape for this one, didn't you? It wasn't about being in perfect shape, it was about being able to do the stunts and the fighting perfectly. Valamiért folyton a fizikumára tértek vissza Hathawaynek, amit végül nem meglepő módon meg is unt. Is there a certain regimen you put yourself through in terms of the diet, the workout? What is the feline fitness regime? A lot. It's all the boring stuff that no one ever wants to do. It's just watch what you eat and get yourself to the gym. Any particular workout? Are you trying to lose weight? Well, like, what's the deal, man? You look great. No. No, seriously. We have to talk about this. What do you want? Are you trying to fit into a cat suit? Tom Hardy még 2015-ben elégelte meg az interjút, amikor egy áskálódó riporter kényes témában tett fel egy provokatív kérdést. Még így is bőven visszafogottan is lazán kezelte a helyzetet, de azért persze nem is hagyta annyiban a dolgot egy várántással. Your own sexuality seems a bit more ambiguous. Do you find it hard for celebrities to talk to media about their sexuality? What on earth are you on about? But what is your question? I was wondering if you find it difficult for celebrities to talk about their sexuality. I don't find it difficult for celebrities to talk about their sexuality. Are you asking me about my sexuality? Sure. Why? Why? Thank you. Okay.
Itt pedig egy másik Tom Hardy eset, amikor egy erősen megkérdőjelezhető karakterű férfi tett fel neki egy újabb, eléggé furcsa kérdést. I have a question for Tom Hardy. Tom, I'll preface my remarks by saying that I have 5 sisters, a wife, a daughter, and a mother, so I know what it's like to be outgunned by estrogen. But I just wanted to ask you, as you were reading the script, did you ever think, why are all these women in here? I thought this was supposed to be a man's movie. No. Not for 1 minute. Good for you. I mean, that's kind of obvious. A legbizarabb celeb incidens következik, aminek főszereplője nem volt más, mint Jim Carrey. A New York-i Fashion Week-en történt még 2017-ben, hogy egy riporter átlagos, jó humorú és persze pozitív hangvételű kérdéseket szeretett volna feltenni a színésznek, aki teljesen váratlan válaszokkal állt elő. There's no meaning to any of this, so I wanted to find the most meaningless thing that I could come to and join, and here I am. I mean, you gotta admit, it's completely meaningless. A nő profin próbálta menteni a dolgokat, de Jimmen jól látszott, hogy abszolút semmibe veszi a teljes felhajtást, és gyakorlatilag utálja az egész eseményt. They say they're celebrating icons inside. Celebrating Do you believe icons, in boy, that is just the absolute lowest aiming, possibility that we could come up with. It's like icons. Do you believe in icons? I don't believe in personalities. I don't believe that you exist. I don't believe in icons. I don't believe in personalities. I believe that peace lies beyond personality, beyond invention and disguise, beyond the red S that you wear on your chest that makes bullets bounce off. I believe that it's deeper than that. I believe we're a field of energy dancing for itself. And I don't care. There is no me. There's no you. No. We're not here. This is a dream? There's just things happening. And there are clusters of tetrahedrons moving around together. Okay. Yes. So what's happening in our world right now? Because there is a lot of news that actually is relevant that's not that Here's uplifting. the thing. It's not our world. None That's of this the is key. real? Nope. So you're just passing We don't through. matter. We don't matter. Oh, wow. There's the good news. Okay. Carrey később egy interjúban kifejtette, hogy épp egy egzisztenciális válság kellős közepén volt abban az évben, és bárhogy próbálkozott, nem tudta megtalálni belső énjét, és önmaga nélkül mindennel szemben kritikusabb volt talán még a kelleténél is. Természetesen sokan arra gyanakodtak, hogy ez nem is az igazi Jim Carrey, mert hogy például leklónozták őt vagy ilyesmi, de írd meg kommentben, hogy te magad mit gondolsz erről az esetről, és a milliárdos furcsa megszólalásairól. Ezzel pedig a mai videó végére is értünk. Mindenképp nyomjatok egy lájkot, hogyha élveztétek, illetve érdekesnek találtátok ezt a témát, és hogyha akár érdekelt titeket folytatás is. Ha pedig már itt tartunk, akkor tekerjetek le a kommentekbe, és írjátok meg, hogy egyetértetek-e a sztárokkal, akik úgymond kiálltak magukért, vagy akár írd meg azt is, hogyha azt vallod, hogy közszereplőként nekik mindent tűrniük kell, és hogyha így van, akkor azt is fejtsd ki, hogy miért gondolod így. Az én véleményem egyébként az, hogy egyáltalán nem kéne így megalázni embereket akár élő adásban kamerák előtt, mert mindannyian emberek vagyunk, még hogyha sztároknak is nevezünk valakit, ők is igazából csak emberek, akiknek vannak érzéseik, és ezekkel pedig nem szabadna játszanunk. Én most minden esetre megköszönöm nektek a figyelmet, ne felejtsetek el csatlakozni a csapathoz, vagyis iratkozzatok fel rám, és nyomjátok be ezt a kis csengőt is, így látni fogjátok a következő izgalmas tartalmakat is majd, amik közül már nem sokára jövök is egy újabban, lehet rögtön holnap, úgyhogy gyertek vissza akkor is, addig is még további szép estét, és sziasztok!